betűvel. Az utolsó olyan nehéz, hogy eddig senkinek nem sikerült. Első, mondj egy lány nevet. Ha az Annát mondtad, akkor kiestél. Jelöld meg, akit pont így hívnak. Második, mondj egy gyümölcsöt. Ha az almát mondtad, haver, akkor sajnálom. Harmadik, milyen emojit ad ki, ha hosszan tartod a hozzászólás gombot? Hogyha egy angyalt ad ki, akkor legközelebb találkozunk. Negyedik, mondj egy magyar települést. Automatikusan kiestél, ha a szódot mondtad. Ha idáig eljutottál, akkor ne felejtsd el lájkolni a videót. Ötödik, mondj egy állatot. Gatya van, ha az aranyhalat mondtad. Hatodik, mondj egy automárkát. Bátyja, ha az Audit mondtad, akkor jössz egy követéssel. Hetedik, mondj egy bútort. Ha az asztalt mondtad, akkor ez most nem sikerült. Küld el ezt egy haverodnak, és ha nem sikerült teljesíteni, akkor jön neked egy megkis kajával. Hetedik, mondj egy kontinenst. Afrikát mondtad, ugye?